akarok oda menni. Lódi még jó? Esélytelen. Segítség. És De mind a vannak négyen utánam jöttek. itt is kempelnek, hát ezt nem hiszem el, komolyan mondom. Úristen, pajzsosok a shoppon ott kempelnek, ha a Lóditól jöttek befele. És ez nem Mi szabad a hozni. faszom? Hát mi a faszom Ezek volt? Ó, bazd meg. normálisak? Ezek nem. Presibe jöttem vissza, és mind a négyen utánam Na jöttek. jó, egy utcsóra vagyok, ezt akarok aludni meg. Jó, hogy 2 óra. Ja. Hát igen, Úristen. utcsó. Folyik ki a szemem. Fabbrica Most eltűntek a kurva elba.